Köszönöm szépen. No kérem, tisztelettel. A változatosság kedvéért akkor egy retro történettel indítunk. Visszarévedünk az időbe, és ennek talán lesz egy picit ilyen kis történelmi lecke, egy kis történelmi hiánypótlás, egy kis múlt feldolgozás, vagy ahogy a németek mondják, die Bewältigung der Vergangenheit, mert ma már ugye itt a fiatal hallgatók egy része talán nem is tudja, hogy mit jelentett az a nagyszerű intézmény, hogy társbérlet. Ha egy picit hátrébb lépünk, akkor elmondhatjuk, hogy voltak bizonyos totemisztikus, vagy mondhatnám tabu kifejezések. Ugye annak idején a munkásosztály, miután a mai helyzethez egyébként kísértetésen hasonlóan munkaerejének csak egy töredékét kapta meg bér formájában, ezért úgy gondolta, hogy a munkahelyről ő elhozhat különböző dolgokat, ahogy drága nagyanyám mondta, a bőség kosarából mindenki egyaránt veszen, de azt a szót, hogy loptam, ezt a világ minden kincséért ki nem ejtették volna. Széles spektruma volt a különböző szinonimáknak, ugyebár, hogy úgy szereztem, maradt, lőtt, táskába hoztam, mint hogyha a lopást minősítené, hogy milyen eszközzel, ugye? Na most a lopásra, amit régen ugye államosításnak, ma privatizációnak neveznek, találtam egy csodálatos szinonimát, tehát hogy a nyelvben mindig meg lehet újulni. Egyébként mondjuk a melósoknál a maximum volt, ha valaki még emlékszik, amikor azt mondták, kérdeztük, hogy honnan van mondjuk ez a kerítéselem, azt mondja, olasz áru, Bugatti. De ez volt a csúcs, tehát ennél tovább nem mentek, én melóstól ezt a kifejezést nem hallottam, jó lehet, tudok egy házat nem messze tőlünk, kérem szépen, amelynek a héjazata, ugye szakszerűen, rusztikusabban a tető, tatai hódfarkú cseréppel kezdődik, és zsolnai pirogránit vázával ér vége. Ez megtekinthető, csak tőlem nem messze van, úgyhogy a jó érzés tiltsa, hogy ezt pontosan megnevezzem. A Bugattira visszatérve, egy AVH-s jegyzőkönyvben olvastam a következőt. Hóman Bálint bélyeggyűjteményéből Kossa elvtársa magáét kiegészítette. Szóval így kivette a Mauritiuszt, meg a szívét, meg az egykrajcárost. Ugye milyen csodálatos? No, hát kérem tisztelettel, a társbérlet szóhoz is kapcsolódott egy ilyen kis nyelvi lelemény, ezt úgy mondták, hogy kiigényelni. Ez nagyjából az 50-es, 60-as években jött létre, ugye rengetegen jöttek föl Pestre, a parasztoktól elvették a földet, mondták, hogy gyere föl inkább Pestre, ássál vízvezetéket, nem kell neked szekér, kocsi, ló, föld és megélhetőség, legyél inkább itt bérrabszolga a fővárosba, és esténként járhatsz a Zeneakadémiára, vagy nem tudom, hogy ezt hogy gondolták, plusz a háborúban megsérültek a lakások. No, a lényeg, hogy több család lakott egy lakásba. Ez a társbérlet lényege, és ez az albérlet től lényegileg ugyebár különbözik, hiszen közös konyha, közös toilette, unzovejter. Unzofort mondjuk annyira durva nem volt, mint a kommunálka ugye a Szovjetunióban, ahol a konyhában 6 rezsó volt, és akkor egy szobában több család is lakott, ugye nagyméretű szobák, ugye lepedővel voltak elválasztva, és a családok ott laktak ilyen módon. Kérem szépen, a nagyszüleim is társbérbe laktak, mi is társbérbe laktunk, a barátaink is társbérbe laktak, és hozzá kell tennem, hogy gyerek szemszögből a társbérlet jó. Tehát én ezt a társbérletes gyermekkoromat semmiért nem cserélném el. Idős édesanyám ezt másként gondolta már akkor is, ő ebbe egy picit bele rokkant, majd jelzem, hogyan, s miképpen. A dolog lényege, hogy drága édesanyám, ugye nekünk volt egy 3 szoba hajlós, amit úgy hívtak, hogy alkóv. Ugye ez is egy teljesen hülye szó. Az alkóv az egy ilyen cső, 2 boltévvel, nem jó semmire, soha sincs ott senki. Valaha ott ebédeltek, de mi már a konyhában ebédeltünk, ugye értelemszerű okokból, mert nem nagyon volt már, aki behozza az ebédet. És akkor azt gondolta a drága édesanyám, hogy ő nem várja meg, míg valaki kiigényelli, oda valakit bepöttyentenek, hanem ő nem olyan régen, 1944-ben a Vöröskeresztes tanfolyamon megismerkedett egy Grünberger Erzsébet nevezetű aktivistával. És úgy gondolta, hogy ha az udvari szobába Grünberger sátrat ver, akkor el tudjuk kerülni a nagyobb rosszat, ugye, hogy mondjuk egy esetleg lump, vagy hát még nagy, tehát egy nagy család, ugye, rengeteg rossz hozzám hasonló vásott gyerekkel, objektív zu werden, ugye elég voltam én egyedül a drága szüleimnek, hogy ezt elkerüljék. No, a lényeg, hogy azáltal, hogy a rendszerbe Grünberger sátrat vert,
ennek egy apró kis mellékhozadéka volt, hogy a mi 2 utcai szobánkat a fürdőszobán keresztül kellett megközelíteni, amelyben a közös fájansz, amely történetünkben kitüntetett szerepet fog játszani, is helyet foglalt. De nem rohanunk túlságosan gyorsan, mert többen is laktunk mi itt ebben a lakásban. A balra lévő konyhában, ami hideg volt és húzatos, Mária néni lakott, aki büdös volt, szőrös és részeg. Tehát idős hölgyben egy ilyen komoly alkoholista, az egy gyereknek csodálatos nagy felfedezés. Tehát Mária néni, amíg csak mesélt, addig a pH értékének aurájába bekerülve már én is teljesen vidám állapotba kerültem. Mária nénit Locskai Máriának hívták, de átjavította a személyét Bocskai Máriára, és a szerencsétlen ugye középosztálybeli anyám hasra esett, hogy ez egy grófnő és jesszus, és itt van nálunk, és meg kell menteni a volt népgyúzót, a 700-át, mondta apám. Na mindegy. És Mária néni egy összecsukható, úgynevezett sőberl ágyon foglalt helyet az ergebasszó a hideg konyhában, ahol ő a sparhelt gáz sütő részével fűtött, ettől időként földgyulladt, tehát voltak különböző kalamitások, és kvázi a szállásért cserébe ő a szőnyegeinket javította. Azt kell, hogy mondjam, hogy művészi színvonalon, atyámmal mi összekacsítottunk, szerintünk ezt a foglalkozást ő valamelyik BV intézetben, Kalocsán vagy Mária Mosztrán vihette így tökére. Isteni szilvesztereket töltöttem Mária nénivel. Ugye azért az nem minden gyereknek adódik, hogy apámék ugye elmentek mulatságba, gondolván, hogy a gyermek jó kezekben van Mária nénivel. Ugye Mária néni otthon is fogyasztott rendkívül folyamatosan, de mi útnak indultunk éjfél után. Ez azt jelenti, hogy ezért egy 6-7 éves gyerek 3 egymás utáni évben végigjárja a Terézváros összes talpon-állóját hajnali 5-ig. Azért ez gyerek szempontból, hát szóval Maxim Gorki valami ilyesmire mondhatta, hogy mai universitéti, ugye, hát azért ez nem volt segélység. Na csak egy kis villanásra hívnám fel a figyelmet. 5 óra felé hazajönnek szüleim, én éberen ülök Mária néni mellett, mint a csík, és Mária néni mesél. És atyám előadása szerint, mikor rányitottak, akkor a következő részlet hangzott a meséből, és akkor jött a boszorkány pinaszőr sapkával. Na most hát tessenek elképzelni, hogy micsoda kulturális érték ment itt veszendőbe, ha ennek a mesének egy szegmense ilyen lehetett. Hát milyen lehetett az egész mese? Ugye? Hát nem nézni is terek, belegondolni is terek. Hát azt kell mondjam, hogy részegítő. Az előszoba végében lévő ablaktalan, illetve kitört ablakú selédszobában, újabb nevén személyzeti szobában Pali nagybátyám, a híres feltaláló lakott, akinél otthon egy picit a családi tűzhely kihunyt, és ezért ő a Shell-nél alkalmazott bőrkabátjával takarózva, a Shell-nél mindig kellett ilyen létrákon mászkálni, a gombjai leszakadtak, ezért ő a másik oldalon 6-os anyával erősítette meg a kabátokat. Na most egy ilyen bőrkabát már önmagában is iszonyú nehéz, de ő még logarlécet, kulcsomót, anyjakényen beletett, gyakorlatilag abban lakott, és aztán este a személyhigiénia teljes zárójelbetételével ő ledőlt ott ebben a konyhánál is hidegebb, inkább valami kolostori cellára emlékeztető, talán Körösi Csoma körülményeit idézőn, ledőlt ugye a szalmazsákra, és betakarta magát ezzel az obligát bőrkabátjával. Na visszatérve Grünbergerre, ez a jeles asszonyság a Hunyadi téri csarnokban belsőségek forgalmazásával kereste kenyerét, nyuszitüdőt, marhalépet, sertésvesét és egyéb ilyen rettentményeket árusított, majd ezekből néhány cekkerrel ugye a már apostrofált bevezetőhöz híven a bőség kosarából mindenki egyaránt veszen, az megmaradt, az már úgyis csak fiszli-fuszli. Na most ezeket a belső árukat hevülten elfogyasztotta, és nem sokára következett az ellenmozgás. Megítélésünk szerint ő ilyenkor mindig a tegnapi cuccot nyomta ki. Ugye, ahogy drága nagyapám mondta, az új nyomja az avittat. Na most ez a mérhetetlen belsőségfogyasztás, ez egy részecske gyorsító sebességéhez hasonlatosan gyorsította fel Erzsébet asszony perisztaltikáját. Tehát mondhatnók, ugye, hát itt az az érzésem, kedves hallgatóink, hogy a diarré szót nem fogom tudni
használni önmagában, mert arra a jelenségre, amelyet ő menetrend szerint ilyen 6 és 7 óra között a közös fürdőszoba közös fajanszán előadott irtózatos odőrök és durrogtatások közepette, erre a diáré kifejezés nem megfelelő, ezt fosásnak lehet nevezni annak rendje és módja szerint. El kell, hogy mondjam, visszalépve egyet, hogy a diktatúrának vannak bizonyos előnyei. Példának okáért politikával lényegét tekintve nem kellett foglalkozni, ugye? Nagymamám az utolsó cigarettát elszívta 1945-be, és mondta, hogy amíg oroszok vannak, ő nem gyújt rá, nem sokat dohányzott ő. Nem sokat dohányzott ő a későbbiekben. A másik előny ugye, hogy túlfoglalkoztatottság volt, ugye? Apukám egy kis vállalatnál volt jogtanácsos, ahol az egyheti munkát egy érettségizett ember elvégezte 2 óra alatt, apukám 1 óra alatt, és akkor maradt még 46 óra, mert akkor még dolgozni kellett szombat délig is, amelyeket ő vetékedővel, a környezet dekorálásával, virágápolással, titkárnőknek való udvarlással, a hálban az uraságoktól levetett zongorán való kis zongorázással, keresztelkönyvfejtéssel, regényírással, mi egyébbel töltött el, ami nem könnyű, ugye? Tehát, ha egy munkahelyen nincs munka, az a legszarabb bizonyos értelemben, tehát nem szórakozni járt oda az én drága kedves édesapám. Elég az hozzá, hogy akkor nem volt túlmunka. Tehát 5 óra előtt 2 perccel, rágyújtásra kész mátraszivarkával, balkaron balónnal várták, hogy üssön az óra, és abban a pillanatban által is lépték a kisvállalat küszöbét, maga mögött hagyva annak valamennyi nyűgécs nyilait. Apukám 5 óra 17 perckor landolt a véleményben, de abban már a Negro Presszóban egy dupla kávé elfogyasztása is bent foglaltatott. A másik része a dolognak, hogy amikor hazajöttek, a dolgozók nem voltak halálos fáradtak, tehát maradt erő a társasági életre. Azt kell, hogy mondjam, hogy anyámék egy héten 5-ször vagy hozzánk, vagy ők mentek, vagy hozzánk jöttek. De mindig volt valaki. Tuli néni, Bumbi bácsi, ilyen idősebb nagybácsik, nagynéniket úgy letámasztottunk a fotelba, ja, te itt vagy, jó, szúnyókál, olvas, mindig föl lehetett jönni, nem kellett bejelentkezni, följöttek, becsöngettek, jöttek, mentek. Murphy törvényéből adódik, ugye utaltam lakásunk fürdőszobán keresztüli megközelíthetőségére. Grünberger ezeket az 50 perces orgiasztikus fosó szeánszait általában arra az időpontra tempírozta, akkor jött meg az ihlet, ő is 5-ig dolgozott, amikor hozzánk vendégek jöttek. Papa előadott, hogy a vendégeknek ne tűnjön föl, hogy azért nem megyünk be, mert oda bent szörnyű gázok és gőzök közepette az iperni gáztámadást idéző atmoszférában Grünberger üzemel, tehát ő bűvölte a vendégeket tulajdonképpen, mint a kobra kígyó a találmányát. No kérem, papának hihetetlen jó füle volt, abban a pillanatban, ahogy meghörrent a WC tartály, abban a pillanatban apám, mint a Berény Róbert Fegyverbe című plakátján a proletár, berontott a fürdőszobába és feltépte a Lichthofra, helyesen világítóudvar, vagy ahogy Ács bácsi mondta, Lichthofra néző ablakot, és zélsebesen propellerré alakult, forgolódott és kaszálta a levegőt. Annyi előnye volt, hogy bent már, mire a vendégek beszédelektek, mert nem lehet ebben a helyzetben azt mondani, hogy bent mentek, nem nagyon kellett őket helyjel kínálni, mert lezuhantak a fotelba, és így aztán a soirée kezdetét vehette.